És itt van velem a tesóm, és... Hogy hívnak? Hogy hívnak? Zsolt. Ja, bocsi, nincs itt a tesóm, ez csak egy egyedüli videó. Na, mindegy. De az... Na, mindegy, ez tök lényegtelen. Na, elmondom a nevemet. És itt van velem a tesóm, és Follow Kinger. Follow Kinger. Ja, nyomjatok egy lájkot nálam, feliratkozzatok fel. Ez még több videó. Csá. Na, akkor kezdődik ez a videó a tesómmal, ha jönne. Na, mindegy. Azt mondta, hogy mindjárt jön, de mindjárt egy perc megy a videó. Na, a mai videó arról szólt volna, ha anya meg is engedte volna, hogy ez lenne a medve és a vadász, de csak lenne, de anyám nem engedi, hogy felhúzom a medve jelmezzemet. Épp ezért nem engedi, felhúzom a medve jelmezzemet. Mindig itt van a tesóm és Follow Kinger. Bam! Sziasztok! Én Follow Kinger vagyok. Mi vagyok már? Hoppá! Fánosítok! Tesóm is videót csinál éppen. Fánosítok! Tesóm! Hoppá! Na mindegy. Tesóm beleegyezik? Hoppá! Tesóm beleegyezik a páncsodába? Nem. Nem? De egyébként sziasztok, én Sniper vagyok. De csak... Na akkor... A videónak majd látni fogjátok a címét. De nem. Mondom, sajnos Martin, nem te fizetett, bazd meg, öcsém, még elvégre a villanyszámlát. Akkor? Na mindegy. Na Martin, kapcsolod a villanyt, de nagyon gyorsan. Na, a mai videóban... Jó, akkor neked már hónapon is vagy. De. Nem tud viselkedni. A mai videó pedig, hogy... Hát, 68 óra helyett fél 8-ra megtudjuk az internet. a táncon, és... Várjatok egy picit. Akkor van, mit csinálsz? Gyere már mondom ide. Vigyázzunk a megmutatom a kis tesómat is, van itt a Vandus, Vandus! Táttázó. Táttázó. Jaj, te nem lehet benne. Telefonba tud. Volt a kis tesóm. Vandus. Na, én kaptam most egy ilyen kamasz dolgot felállnak, és felolvasom nektek az egyeset. De csak az egyeset, nem többet. Pubertás, az meg mi? Életed első évében nagyjából 25 centit nőttél. Megháromoztad a súlyodat, az agyad mérete is megkétszereződött. Ennyi volt az első. Na, én Sniper voltam, és mutatok nektek egy harcot. Lábamon.
kicsit balesetet szenvedtem. Várjátok. Nyújtanak kell. Akkor a viti. Milyen hajlék? Wow, Ez a bájos hajlék. Ő is kamerázik, figyeljétek. Photoshopol, ő is kamerázik, kamerázik. Ez innen? Wow, Jaj, jelentkezz kamerázunk. Ujjaj. Nem, ez... Na, akkor folytatom a fejelelást. Wow. Már? Jó, szólok Vigyunak. Ez a hülye tesóm. Na, mindegy, de olyan fogyatékos. Hogy még nekem jobb a csatornám is, mint neked, öcsi. Meg is bukott. Aha, még Kocsa mit már. már. Te vagy a magántanuló kis selejtező. Magántanuló. Magántanuló. Na, akkor most felajánlás lesz, amit adjuk a kamerát. Na, ezt adjuk most. Készül a felajánlás. És felajánlásom. Most jön a fejlás. Na, sziasztok! Ha ez a videó tetszett, lájkot!